Kedves kozármislenyi polgárok! A kozármislenyi védelmi munkacsoport a polgármester úr megbízásából kidolgozta az idősek és 65 év feletti korosztály számára azokat a segítségnyújtási módozatokat, amellyel az elkövetkezendő időszakban a segítségükre kívánunk lenni. Elsősorban az étkezést úgy tudjuk megoldani, a rászoruló beteg, főleg egyedülálló 65 év felettiek számára, hogy 700 forintos napi adagáron hétfőtől péntekig étkezést tudunk biztosítani. Ezt ki is szállítjuk, dobozban kapja meg mindenki az aznapi ebédet, amelyet legkésőbb csütörtök délután 16 óráig kérjük, hogy jelezzenek, majd a megadott 4 telefonszám bármelyikén. A fizetés egy összegben hétfőn az első kiszállításkor történik. Tehát az egyedülálló, főleg beteg idősekre gondolunk itt, akik 65 év felettiek, és a meleg étkezést nem tudják másképp megoldani. Tehát hétfőtől péntekig tudjuk az étkezést biztosítani, amíg szükséges. Ezt minden pénteken újra le kell adni a rendelést a következő hétre. A bevásárlásban úgy tudunk segíteni, hogy alapvető élelmiszereket, kenyér, tejtermék, hús, zöldséggyümölcs, alapvető higiéniai termékeket maximum 20 000 forint értékben heti több alkalommal, hétfőn, szerdán, pénteken tervezzük először első héten a szállítást, amelyre bármelyik nap szintén 8 és lehetőleg 12 óra közt a megadott telefonszámokon lehet a rendelést leadni. Itt is kérjük, hogy egy háztartásból egy nap csak egy megrendelést tudunk teljesíteni. Emellett, amennyiben szükséges, ugye jelen pillanatban a házi orvosok e-receptet adnak ki mindenki számára, de szükség esetén az e-receptet is kérés esetén kiváltjuk. Nagyon szépen kérjük önöket, hogy a megadott 4 telefonszám bármelyikén lehetőleg 8 és 12 óra közt adják le rendeléseiket. 570-918, 570-910, tehát ez a két szám a hivatalban csörög. Ezen kívül Tarcsai Gyöngyvér telefonszámán 30-476-30-67, és Hamvaséva az én telefonszámom 30-398-49-24. Még el szeretném mondani, hogy itt az étkezésnél és a bevásárlásnál is természetesen egyéni igényeket nem tudunk figyelembe venni, tehát a szolgáltató által megadott étrend alapján tudjuk az ebédet kiszállítani, illetve a vásárlásnál is, tehát főleg ezekre az alapvető élelmiszerekre, illetve higiéniás termékek beszerzését kívánjuk az első körben mindenki számára így elérhetővé tenni. Emellett azt is kérem, hogy mindenki kicsit figyeljen a környezetében, szomszédságában élőre, és ha úgy látja, hogy ő meg tudja oldani a segítséget, most ebben a különleges helyzetben nagyon megköszönnénk, hogyha figyelnének egymásra, és abban az esetben, hogyha mindenképp a segítséget önök nem tudják megoldani, akkor ezeken a számokon jelentsék, hogy ki az a látókörükbe került időskorú vagy beteg, egyedülálló személy, akinek mindenképp szükséges, hogy az étkezését, a bevásárlást vagy a gyógyszer kiváltását megoldjuk. Tisztelt kozármislenyi polgárok! A veszélyhelyzeti munkacsoport tagjaként sok szeretettel köszöntöm Önöket. Előttem Hanvas Éva képviselőtársam elmondta már azokat a fontosabb dolgokat, amire nagyon oda kellene figyelni ebben a veszélyhelyzetben. Én azért kértem szót, mert az, ami most ránk vár, az kizárólagosan emberi tényező. Emberi tényező abból a szempontból, figyelem a másikra,
megbízás abban a két emberben, aki önökhöz be fog kopogtatni, és felajánlja szolgáltatását. A szolgáltatásban egy intézményi dolgozó vesz részt, és egy önkéntes. Mindkét ember egy kitűzővel fog jelentkezni, ahol nagyon tessenek megnézni, hogy Kozár Michelin emblémája lesz feltüntetve, illetve a megbízottak neve. Tesszük ezt azért, mert sajnos vannak olyanok, akik visszaélnek ezzel a lehetőséggel. Remélhetőleg Kozár Michelinben nem fogunk ilyen visszaélésekkel találkozni. A legfőképpen itt azt kérem és kérjük önöktől, ami Kozár Michelinre jellemző, az összefogás. Volt már több olyan esetünk, ahol megkülönböztetett egészségi, akár kisgyerek, akár idősebb ember segítségre szorult, és Kozár Michelin mindig oda tette magát, hát tegye oda most is. Várjuk a jelentkezésüket, és arra kérem önöket, hogy a lényegre törően névvel, lakcímmel ellátott telefonon jelentkezzenek azon a 4 számon, ami az előbb már elhangzott. Köszönöm szépen! Tisztelt Kozár Michelinek! Hát alapvetően változik meg az életünk mától Magyarországon, és hát így természetesen Kozár Michelinben is. Remélem követik a híreket. Mi itt Kozár Michelinben a hétvégén megalakítottuk a Kozár Michelini veszélyhelyzeti munkacsoportot. A munkacsoportnak az a feladata, hogy tanácsokat adjanak, előkészítsenek döntésre rendkívüli helyzeteket. Ezen a területen egy nagyon fontos döntést hoztunk, és ajánlunk fel a Kozár Michelineknek, főleg az idős korosztálynak, és erre a feladatra Talcsai Gyöngyvér elnökasszonyt és Hanvas Éva elnökasszonyt kértem fel. Ők már tájékoztatták önöket a részletekről, kidolgoztak egy olyan szolgáltatás csomagot az időseknek, aminek az a célja, hogy a lehető legszélesebb körben otthon tudjuk tartani az időseket. Kedves Kozár Michelinek, iskolák zártak be, óvodák, bölcsödék zártak be, önkormányzati intézmények működését korlátoztuk, és ezeket is teljes körűen bezártuk itt helyben, Kozár Michelinben. A célunk az, hogy minél többen értsék meg azt, hogy otthon kell maradni. Csak így lehet a lehető legjobb eredménnyel ezt a vírusjárványt átvészelni. Ezért megkérem az idős korosztályt, a legveszélyeztetettebb korosztályt, hogy minimálisra csökkentsük az érintkezések lehetőségét, ne menjünk közösségekbe, és ha lehet, a vásárlásokat is szűkítsük le. Ezért alakítottam meg ezt a munkacsoportot, ezen belül a két bizottsági elnök asszony segítségével ezt a szolgáltatási csomagot, amit ők ismertettek most önökkel. Tehát az idős korosztálynak vállaljuk a házhoz szállítását az alapvető élelmiszereknek, gyógyszereknek és a meleg ételnek. Nagyon örülök neki, hogy ilyen gyorsan egy nap alatt összeállt ez a program, és el fogjuk indítani. Bátran éljenek ezzel a lehetőséggel, kiemelten figyelünk az idősekre, fogadják el, hogy otthon kell maradni, önkéntes karanténba kell vonulni, nem csak nekik, mindenkinek a lehető legszélesebb körben. Természetesen a városüzemeltetést nekünk biztosítani kell, tehát a önkormányzati kollégák, azok munkavégzést fognak ellátni ebben az időszakban is, és a felszabaduló intézményi dolgozók pedig a rendkívüli helyzetet fogják kiszolgálni. Arra számítunk, hogy rosszabb lesz a helyzet, súlyosbodni fog a helyzet, és erre készül az önkormányzat az apparátusával, a szakemberekkel. Úgyhogy ajánlom az önök figyelmébe ezt a szolgáltatást, kérem, hogy éljenek vele, keressék a két elnökasszonyt, keressék a megadott elérhetőségeken a hivatalt, és szeretnénk ezzel is segíteni ezt a fegyelmezett magatartást és magatartás mintát, amit elvárunk most mindenkitől, kiemelten az idős korosztálytól.